textus Lukács 8:14, amelyik a tövis közé esett, ezek azok, akik hallották, de elmenvén az élet gondjaitól és gazdagságától és gyönyörűségeitől megfojtatnak, és gyümölcsöt nem teremnek. Messziről akarom kezdeni, de két dolgot ígérek, hogy a tőlem megszokott időnél nem leszek hosszabb lehetőleg, és hogy mindenképpen karácsonynál fogok kiukadni. Karácsonyi tanítást igyekszem magamnak levonni és a gyülekezetnek átadni. Az ünneplés középpontja mindig az igehirdetés. Ezt mindenki tudja. Az igehirdetés akkor hiteles, kedves testvéreim, ha bizonyságtétel van benne. A bizonyságtétel is többféle lehet. Az egyik az, hogy az igehirdető idéz valami festőtől, szobrásztól, regényírótól, művésztől, költőtől valami éppen helyén való képet, szöveget, ez is jó. De az igazi bizonyságtétel az, mikor az ember a saját életében tud példát mondani arra, hogy az a Krisztus, akit hirdet, akiről beszél, miképpen segítette meg. Ilyen bizonyságtételt szeretnék én most mondani, ezzel szeretném kezdeni. A gyülekezet nagyobb része tudja, hogy januárban lettem rendkívül súlyos beteg, mindent újra kellett kezdenem, tanulni, járni, írni, beszélni, de úgy, hogy 2 hétig eszméletlen voltam, és lemondtak rólam az orvosok, már a családot is előkészítették a temetésre. Odafent dolgoznak, szoktam én mondani, itt vagyok. Ez a kegyelem. Akkor úgy gondoltam, hogy azokat, akikről úgy tudom, hogy legjobban tiszteltek, becsültek és szerettek, valamiképpen értesítem, hogy május tájt az állapotomról. Valamikor nagyon régen a Kálvin tér a statisztikák szerint 7000 református tagot számlált, az úgynevezett választói névjegyzékben 2000 volt, talán ennyi is van. 80-at kiválasztottam, akikről tehát úgy tartottam, hogy nagyon ragaszkodók, érdeklődnek, és ezeknek írattam levelet. A 80-ból 40-en reagáltak. A másik 40-nek eszébe se jutott, hogy az a papjuk, aki 38 évig itt volt, él vagy hal, mi történik vele. Azután egy kicsit átalakítva fogalmaztattam egy másik levelet, ezt már csak ennek a 40 embernek küldtem el, 20-an reagáltak. 20-an. És körülbelül ez a 20 ember az, akik betegségemben is, amiben csak lehet, máig is segítenek. Elkezdtem gondolkodni, hogy ennyi változás nem lehet az emberekben. Valami okának kell lennie. És akkor adta az Úristen elém ezt az igét, a magvető igéjét. És ebből az igéből, ebből a példázatból kaptam ezt a verset, amit mind a ketten felolvastunk, hogy vannak olyanok, akik olyanok, mint a tövises talaj. Odahull az ige, ki is kell, figyelnek, de jönnek, ugye ezt hallottuk, az életnek a gondjai, és ezek elvonják a figyelmüket magától, az Úr Jézustól, meg annak beteg szolgájáról is.
Igazságos mentséget találtam tehát, mondom igazságos mentséget, mert ebben a rohanó világban tényleg nem válható el 20 embernél többtől, hogy törődjenek a másikkal. Most ezek a gondok, bajok, ezek ezerfélék lehetnek, testvérek. Lehetnek testi bajok, gondok, mint amint látják nekem is. Lehet munkanélküliség. Attól való félelem, hogy ma ez így van, bemegy az ember és azt mondják, hogy másnap köszönik, már nincs rá szükség. És otthon van a 3, 4, 5 gyerek. Lehetnek lelki gondok, ezek a mindennapiak. Lehetnek szellemiek. Ez szóval nagyon sok mindenféle gond és baj gyötri a 20. és 21. századnak az emberét, úgyhogy minden mentség megvan arra, ha nem tudnak kellőképpen érdeklődni a másik iránt. Persze ebből az állapotból az ember ki akar jutni, ez jellemző az életünket. Szeretnénk a gondoktól szabadulni. Mit próbálunk csinálni? Emlékezzünk csak, testvérek. Kicsi korunktól kezdve arra neveltek bennünket, hogy mindig előre nézzünk. Nézz az orrod elé, hogy el ne ess. Szoktuk mondani a kisgyereknek. Megtanítjuk. Aztán, amikor felnőtt, akkor is azt mondjuk, és meg is tanulja, hogy mindig előre kell nézni. A jövőbe, hogy hogyan alakítod az életedet. Aztán egyszer csak elkezdünk visszafelé nézni. Rádöbbenünk arra, hogy meg kellene vizsgálni az életünket. Ehhez még nem kell hit. Némi tapasztalat, élettapasztalat. Tehát próbálunk kitörni a nyomorúságokból előre, és megtanítanak bennünket a történészek is például arra, hogy hogyan kell megbecsülni a múltat. Egyet felejtünk el, testvérek, fölfelé nézni. Nézzünk előre, nézzünk vissza, nagyon kevésszer és nagyon kevesen tekintünk fölfelé. Pedig ugye emlékszünk mindnyájan Krisztus születésének történetére. Az örömhirdetés nem előről, nem hátulról, nem jobbról és nem balról jött, hanem felülről. Az angyal azt mondotta, hogy örömöt hirdetek néktek. Elkerüli a figyelmünket a kereszténység nagy részének, ma is elkerüli figyelmét. Attól tartok, hogy az egyháza figyelmét is elkerüli, hogy fentről szólt az üzenet, testvérek. Hiába akarjuk mi a jövőnket biztosítani, mindig előre nézni, és hiába táplálkozunk sokszor a múltunk erejéből, vagy hibáiból, gyengeségeiből. Nem megy. Azt mondta az angyal, hogy örömöt hirdetek néktek. Az ember ezt meghallotta, és milyen érdekes, hogy a karácsony ünnepét mégis szeretet és család ünnepének nevezzük. 60 éven keresztül próbáltam hirdetni a Szentírást idézve, hogy a karácsony az örömnek az ünnepe. Nem sikerült elérnem szinte semmi eredményt. Ma is ugye egymásról tudjuk, mert ezt mondogatjuk, hogy a szeretetnek és a családnak az ünnepe. Megmondom, hogy miért mondjuk ezt. Örömre mindenkinek szüksége van, testvérek. Csak nem azt az örömöt keressük, ami onnan fentről hangzott. Keressük azokat az örömöket, amit ez a világ ad, és ebben a világban, amelyeket mi gyártunk. Így aztán ezek az örömök többet ártanak, mint használnak. Öröm. Tessék mondani, testvéreim, de jó, hogy nem kell válaszolni. Biztos, hogy ez a karácsony
minden családnál az örömnek az ünnepe. Gondoljunk vissza a Szentestére. De mert legjobban a szeretet hiányzik a világból, elneveztük szeretet ünnepének. Testvéreim, ezért a Szentírás ugyan tele van a szeretettel, a szeretetre tanítással, de a karácsonnyal sosincs kapcsolatban. Örülni kellene az embernek, hogy Krisztus megszületett, de olyan szeretet hiány van, hogy ezért neveztük el a szeretet ünnepének. Csak azt nem tudom, hogy tényleg a szeretet ünnepe. Azután elneveztük családi ünnepnek. Ugye ezt is mindig mondogatjuk. Tényleg a család ünnepe? Testvéreim, gondoljunk arra, hogy vannak gyerekek. Csak nagyon egyszerű példákat mondok. A karácsony egyik napját anyukánál töltik. Másnapját mennek apukához. Ott látnak egy másik anyukát. Ez a gyermek egy kicsit összezavarodik. És miután ma már ott tartunk, hogy többszörös házasságot kötnek az emberek. Sok a vállás. Ha 3 házasságban, 3 anyukánál van egy-egy gyerek szenteste, második nap elmennek apukához, és ott találkoznak, ki vagy te? A testvéred. Hány ilyen van, kedves barátaim? Öröm ma a karácsony? Merné valaki mondani, hogy biztosan öröm? És merné valaki állítani, hogy ebből a gyerekeink, utódaink szeretetet tudnak tanulni? Még reggel is hallgattam egy riportot. Azt mondták a nők, hogy sokkal fáradtabb a karácsonytájt, mint máskor, mert készülődni kell. Még pihenni sem tudnak. Nem, hogy az örömre vagy szeretetre tudna valaki gondolni. Mert nem fölfelé tekintünk, testvérek. Elkerüli a figyelmünket, hogy az Úristen üzent. Van öröm és van szeretet, de széthullott a család. 51% elválik. Az együttélés napi divattá lett. Az együttélők úgy mutatják be egymást bárkinek, a barátom, a barátnőm, mint ami teljesen természetes. Szeretet. Nézzünk szét a világban, micsoda háborúk folynak, mindegyik Isten nevében. Akár a Mohamedán Isten, akár a keresztény Isten nevében, akár Buddha nevében, mindegyikük a maga Isten nevében öli, gyilkolja a másikat. Ennyi gyűlölet az én 84 évem alatt számomra nem volt tapasztalható, mint most a 21. században. És azt mondjuk, hogy a szeretet ünnepe. Öröm. A gyermek fiatalon megtanulja, mi az a drog, mi a mértéktelen szeszívás. A televíziót nem nézheti, mert az egyik 10 gyilkossággal kezdődik, ha egy másik gombot megnyom, 10 meztelen nőt lát. És az egyik legnagyobb gond világszerte az, hogy az iskolában egészségügyi óvszereket kell elhelyezni. Rettenetes dolgok ezek. Valaki mondhatná, hogy nem illik ide, de ide illik, testvérek, mert arról van szó, hogy az ember teljességgel elrontotta a teremtés rendjét. Állandóan beszélünk a szeretetről. Hol van? Még nincs is tél, és már hányan megfagytak éjszaka a hajléktalanok. Egyszer-egyszer meleg levest kapnak, a többi napokon éheznek. Hol van az emberiség szeretete? Nem ennek a gyülekezetnek a szeretete, csak ennek a gyülekezetnek mondom, mert mi vagyunk együtt. Akárhol nézünk szét a világban, testvérek, ez van mindenütt.
Egyre többet beszélek a szeretetről, és egyre kevesebb van. Örömnek tartják a mulatozást, a részegséget, a drogozást, és ugye mindenek előtt a mértéktelen szexuális életet. Ez van, testvérek. Más dolog az, hogy ezt nem merik előhozni igehirdetésekben, pedig kellene. Hol tart ez a világ? Mi van velünk, és mi lesz velünk? Amikor az Úristen 1000 jelt ad, az úgynevezett cunamiktól kezdve, földindulásig, tűzvészekig, el sem tudnám sorolni, hogy mennyi jelet ad, és mi azt mondjuk, hogy természeti csapások. Hát persze, hogy azok. Hát az Úristen a természeten keresztül szól hozzánk. Miért nem nézünk fölfelé? Örömöt hirdetek néktek. Az öröm az, hogy megszületett az Úr Jézus Krisztus. Nem azok az örömök, amiket mi gyártunk, testvérek. Kellenek örömök. Azért teremtett férfiúvá és nővé az Úristen, hogy egymásnak is örüljünk, hogy egymást is szeressük, de nem úgy, ahogy csináljuk. Az emberiség nem tekint fölfelé. Előre néz, nevelnek bennünket, hogy föl ne bukj, mégis fölbukunk. Ma fönn van valaki, holnap a nevét sem tudjuk. Visszafelé tekintünk, gondolkodunk nagyon híres emberek nevén, akiket 5-10 éve elkövettek. Mit segít rajtunk? Karácsonyt ünneplünk. Büszkén mondják a statisztikák, hogy ennyi vásárló még nem volt a boltokban. Üresek a polcok, és közben hullafáradtan állnak ott a fa alatt, ha állnak a fa alatt, mert azt mondják, hogy ilyenkor van a legtöbb, talán rövid, de összeveszés a házastársak között. A türelmetlenség. Mi hogy legyen, mit hogy csinálja. Hova lett a karácsonyi öröm? A karácsonyi szeretet. Hová lett a család, kedves testvérek? Azt mondják a lányaim, úgy értem, hogy a gyülekezeti lányok. Feri bácsi, nem találunk párt, nem tudunk családot alapítani. És én mindig mondom nekik, nem szabad az első héten átadni magatokat annak a fiúnak. Elvész az értéketek. Hát ha megkap valaki valamit, miért venné el feleséget? Ilyenkor a jobb indulatúak azt mondják, hogy más világot élünk. A szánakozók azt mondják, hogy szegény öreg majom, hol van már az a világ, testvérek? Egyre rosszabb irányba megy a világ. A világ. Tehát nem egy országról, nem egy népről beszélek, nem egy gyülekezetről, az élettapasztalatokról. Nem nézünk eleget fölfelé. Nincs más remény fele, barátaim. Bármit csinálunk, akármit találunk ki, valami csodálatosan fejlődik a technikát. Olyanokat mutat nekem a fiúk, unokám, amit messziről se értek. Már az apja se, pedig fiatal. Ő egyedül, mert ő a legfiatalabb, és büszkék vagyunk, hogy látunk, úgy telefonálunk, hogy látjuk a másikat, látjuk az eseményeket, a világ másik végét. De nem látjuk a szeretetet, csak mondjuk vele, barátaim. Hol van? Kivel törődtünk ezekben az ünnepekben? Talán az az igazi öröm, ha az ember a gyerekei vagy az unokái szemébe tud nézni, és látja azt a gyermeki örömöt. De elmúlnak ezek a napok, és elmúlnak ezek az örömök. És az Úristen újra meg újra üzeni, szól, onnan felülről örömöt hirdetek, testvérek. Kinek van igazi öröme?
De jó, hogy nem kell jelentkezni, és nem kell válaszolni. De elgondolkodnunk azt nagyon kell. Én azt hiszem, hogy a karácsonynak ez az egyik legfontosabb és legnagyobb üzenete. Előre is kell néznünk természetesen, vissza is, de az igéből azt tanuljuk, hogy fölfelé. Onnan szól az isteni hang. Az a baj, hogy hiába mondjuk ezt 1000 év óta. Elmegyünk, innen elmennek a világon a templomokból, és minden úgy folytatódik tovább, mint addig. Na ezért nevezzük szeretetnek, meg családi ünnepnek. Nagyon hiányzik a szeretet, meg az igazi családi élet. Nagyon. De a karácsony reménysége, hogy megismételjem ez. Amíg üzenet jön onnan fentről, meg jelek, addig biztosak lehetünk abban, hogy tart a kegyelem. És ha a kegyelem tart, akkor a remény is erős. A reménység pedig nem szégyenít meg, mondta Pál apostol. Gondoljuk azért át ezt a karácsonyunkat, amelyiknek lassan a végéhez érünk. Volt-e igazi öröm a családban? Van-e igazi szeretet a családban? És próbáljuk nem csak megtanulni azt, amit az ige mond, hanem továbbadni. Hát a pásztorok is tovább mentek, elmentek Betlehembe. Ha megtalálom Krisztust, aki azért jött, hogy engem keressen, segítsen, támogasson, akkor erről keresztény büszkeséggel bizonyságot kellene tenni mindnyájunknak. Nem törődve azzal, hogy hogyan fogadnak bennünket. Az egyházaknak nem szabad beleavatkozni semmiféle politikába, se jobbra, se balra, se középre. Az egyháznak fölfelé kell nézni, és amit onnan kap, azt kell mindenki számára hirdetni. Onnan jön a tiszta öröm, tiszta szeretet, és a család megbecsülése. Hirdetem és mondom én ezt, kedves testvérek, ennek a gyülekezetnek, ahol 38 évig próbáltam úgy, ahogy hirdetni az igét. Most persze már, amint látható is, a vége felé vagyok, én a halál rokona vagyok, mondta Adi. Szeretem a fáradt lemondást, könnyedlen sírást és a békét, bölcsek, poéták, betegek menedékét. Szeretem azt, aki csalódott, aki rokkant, aki megállott, aki nem hisz, aki borús, a világot. Én a halál rokona vagyok. Előbb-utóbb mindnyájan a halál rokonai vagyunk, meg leszünk. Amit én ennek a gyülekezetnek örökül akarok adni, testvéreim, az 2 ige. A Zsoltárok 37. részének 5. verse. Bízzad az Úrra a te utadat, bízzál benne, ő majd elintézi. Istenre kell bízni az életünket. És ha mégis megpróbál, akkor ott van a második nagy ige, élete, a második nagy igéje. Róma 8:28. Akik Isten szeretik, azoknak minden javukra van. Az ilyen állapot is, mint az enyém. Betegségek, gondok, nyomorúságok, minden javunkra szolgálva szeretjük az Isten. Csak tekintsük egy kicsit többször fölfelé, és kérjük onnan a kegyelmet, hogy tartson meg bennünket. Amen.